Húsvét-sziget 5. rész a tények összegzése és értelmezése. Tehát a szigeten 3 faj ábrázolása látható. De a teljesség kedvéért hozzá kell tenni, hogy plusz még 2 faj ábrázolás is megjelenik, de nem számottevő. A nagy mennyiségben 3 faj van ábrázolva. Sőt, ezen belül 2 faj, ami domináns a szoborábrázolásban. Az elrendezésből tudjuk, hogy a szigeten volt az egyik fő csoport a hosszú fejűek, és a vendégek a lapos orrúak. És mindkét csoportban megjelenik a kerekfejű emberek. A vendégeknél 2 ember van, a vendéglátóknál számottevően látható a sziget területén, de a fogadó bizottságban egy sincsen az emberek közül. Ebből arra lehet következtetni, hogy a Földön akkor, amikor ez az esemény történt, 2 fő faj volt az uralkodó. A hosszú fejűek és a lapos orrúak. De számottevően a bolygón a kerékfejűek, az emberek is jelen lehetek a bolygó lakosságában. Ezért a tárgyaláson jelen voltak, de nem döntéshozóak. Én ezt a fejlettségi szintnek tudom be. Vagyis az emberek nem voltak fejlettek, de sokan voltak. A 2 faj fejlett volt, de jelentősen kevesebben, mint az emberek. Még egy fontos részlet. A küldöttek között a 2 emberi alak azt jelenti, hogy a lapos orrúak és az emberek között jobb volt a kapcsolat. Valamiféle szövetség is volt köztük. Ezért is lehettek az emberek jelen a megbeszélésen. A megbeszélés nem lehetett sikeres, mert végül is a szigetet lebombázták. Most az eddigi ismereteinket adjuk hozzá ehhez a képhez. Aki hallgatta a videókat, jól tudja, hogy ismerünk egy civilizációt, aminek a városai romokban és jelentős a sugárzás a városaiban. Illetve a településeken a homok, föld meg van égve, el van üvegesedve. És feltételeztük, hogy háború dúlhatott a városaiban. Ez a civilizáció a Karalsupe néven fut. A Húsvét-szigettől keletre van az amerikai kontinens, ahol a Karalsupe civilizáció városai találhatóak. Tehát így azonosítottuk a Karalsupe civilizáció lakóit. Ezek a lapos orrúak. A másik a fogadófaj, a hosszú fejűek, meg a logika szerint a Húsvét-szigettől nyugatra kellett, hogy legyenek. És milyen véletlen, hogy a nyugati féltekén a szigetvilágban jelen is vannak. Sőt, igazán a világ minden részen jelen voltak. Ez a 2 faj egymásnak ment és megsemmisítette egymást. Ezt nevezzük kölcsönös megsemmisítésnek. Ugye ti is hallottátok már e szöveget? A kölcsönös megsemmisítés olyan sikeres volt, hogy a bolygó maga is megszínylette. És magával hozott egy kihallási hullámot az állatvilágban. Persze a humanoidokat is rendesen megtizedelte. És itt jön a következő ellem. Madáremberekről beszélünk, de hol vannak a madarak? A Húsvét-szigeten madár-emberábrázolás van. De nincsen madár. Tetejében ami ember alakú. A válasz kézenfekvő. A légszennyezés, a sugárzás. A hosszú fejűeknek, hogy élve maradhassanak, védőfelszerelés kellett viselniük. Egy sisak, légzőmaszk, gázálarc, egy védőruha. Hosszú a fejfelépítésük, tehát a védőmaszk is hosszúnak kellett lennie a fejforma miatt.
ami csőrnek látszik egy egyszerű vadember szemében. Védőruha meg egy erős szigetelésű ruha. És meg is tudjuk magyarázni a haltestű, bőrű, embernek kinéző madárfejű lényeket, amiket ábrázolnak szerte a föld bolygón. Sumérok, Egyiptom, Kína, Japán, Dél-Amerika stb. Tehát a védőmaszk, gázmaszk miatt madárfejűeknek néztek ki. A tetejében védőruha a sugárzás miatt kellett, ami gondolom valami masszívabb ruha volt, speciális szigeteléssel. És ha megnézzük a madár-ember ábrázolásoknál, igenis egy spéci ruha van ábrázolva a madárembereken. Milyen érdekes, hogy a részletek így összeillenek. A pikantériája, hogy madár kinézetű ember alakúak, de mégis nem is madarak, se emberek. És mégis madár embernek hívják őket. Nem földön kívüliek. Itt születtek a földön. Ez az anyabolygójuk. Pedig nagyon erőltetik, hogy ők földön kívüliek, idegenek. Alienek. De nem azok. Fejlettek az emberekhez képest. Valószínűleg ki is tudtak menni az űrbe, de földiek és semmi több. A háború után a bolygó nehezen élhető volt. Az emberek mert sokan voltak és mindenfelé el voltak terjedve, többségük meghalt, de nem mindenki. És a maradék szép lassan újra benépesítette a földet. Na, itt szeretném felhívni a figyelmet egy régebbi videómra. Ember-állat hibrid lények ábrázolása Krisztus előtt 51.200 évesre datálták címen fut. Ez pont megerősíti, hogy az emberek a messzi szigeteken, távoli kiesett részeken túléltek. Sőt, a madáremberek a túlélőket felkeresték. És ennek épp egy tanúbizonysága Leang Karampuang mészkőbarlang. Ezt a momentumot örökítették meg a barlang falain. Ez egy írásos bizonyíték. Nem beszéd, mendemonda. Ez leírt tény. Tehát a madáremberek, vagy nevezhetjük hősszúfejűeknek is, mert a nevüket nem tudjuk, csak a kinézetüket. A háborújuk után igazából már nem hozta létre új civilizációt, társadalmat. Inkább csak bábáskodtak a fejeletlen fajok felemelkedésében. Itt elsődlegesen az emberre gondolok. És ha belegondolunk, az embernek ekkor lett esélye a felemelkedésre, kitörésre. A nála fejlettebb két faj eltűnt a képből. Szabad lett az út. Sőt, még a madáremberek segédkeztek is a fejlődésben. Tehát az emberi faj esélyt kapott. A háború 72.300 éve történt, és azért kellett idő, hogy az ember lábra álljon. A tetejébe közben 3-szor érte vízözön. Nem egyszerű és könnyű az élet a bolygón. A lényeg, ami fontos. Megjelent írásos jele a madár emberek ábrázolása. És faragványokon is ezeknek a madárlényeknek az ábrázolása. Ami érdekes, hogy a sziklarajzokat túlságosan idősnek tudták datálni, 72.000 éves. Így végül félre lett téve. Pedig szerintem igenis nagyon fontos írásos emlék. Pont a lényegre mutatnak rá. Magukon a fatáblákon a rongorongo írás is nagyon sokszor megjeleníti a madárfejű embertestű lényeket.
Ezek a régen élt lényeket ábrázolják, akinek a kinézetük szerint embertestük volt, de madár fejjel rendelkeztek. Az eddig ismereteink szerint 26,000 évente a kataklizma elsöpör mindent. Tehát 26,000 számmal vannak elválasztva a civilizációk. Mert a kataklizmák között volt idejük kifejlődni az intelligens életnek, társadalmaknak, civilizációknak. Majd megsemmisültek. A faragványok és az írót fatáblák, amiket a mai őslakók a sziklarajzok alapján hozták őket létre. Hogy a rapamui civilizáció tagjai hittek és vallásuk volt-e a madáremberek, a számunkra irreleváns, nem számít. Tudjuk, hogy többször megjelentek és bábáskodtak a civilizációk felett a madáremberek, mert többször is megjelent az ábrázolásuk a történelemben. Egyiptomban, suméroknál, babiloniaknál, aztékoknál, Japánban, Kína, Sri Lanka, Indonézia, a szigeteken, és még sorolhatnám a végtelenségig. Gyakorlatilag az összes emberi civilizációban jelen voltak. És ismétlem, nem földön kívüliek, csak egy faj a földről. És azért voltak, vannak fejlettebbek, mert volt ideje kifejlődni. De van olyan írásos bizonyítékunk, ahol a madár embereket ábrázolták, és pontosan tudjuk, hogy mikor történt az ábrázolás. A lelet hihetetlen jó minőségben maradt fent a Leang Karampuang mészkőbarlangban. Ezt a madár emberábrázolást teljesen pontosan meghatározták, a Mikae 51.200 évesre datálták. Egy egyszerű ember, ősember, vadember számára nem értelmezhető, és egy hasonló kinézetet a madarakban találta meg. Ezért ábrázolta embertestűnek és madárfejűnek ezeket a lényeket a barlang falán. Sőt, a többi ábrázolás a Húsvét-szigeteken is ezért madárember ábrázolás. Pedig csal egy lényvédő felszerelésben. Ez teljesen normális a kezdetleges népek körében. Ha valamit látnak és nem értik, akkor egy hasonlatot keresnek a természetben. Erre számtalan példát tudunk. Ha akartok, utána tudtok nézni. Egy szóval most a Húsvét-szigetek több dolgot is megfejtettek számunkra. Az emberi történelemben a madárfejű ábrázolásokat, tanítókat, amivel még fogunk foglalkozni. Egy előttünk lévő nem emberi civilizációt azonosítottunk. Sőt, meg tudjuk adni az időkeretet is. Azaz emberiség előtt 3 ciklussal, tehát Krisztus előtt. 10.40.00-78.000-ig. Amikor is kihaltak a kataklizmától, de el nem tűntek. Sőt, megjelentek, mint tanító az idők folyamán. A másik faj, a lapos orrúak természetesen kihaltak. De miért volt akkor gázmaszkjuk? Na, itt jön a képbe, hogy a szigeten bombázás nyomai vannak, és a 2 legnagyobb kráter és a közepes és kisebb kráterek nagyon hasonlítanak a kísérleti atomrobbantások krátereire. Hogy ezt erősítse, a faragványok tömegesen mutatnak mutáns élőlényeket, embereket. Sőt, rendszeres az ábrázolásban a madárlénybomba nap és tűzoszlop ábrázolás. Van, hogy a tűzoszlopot gombának ábrázolják, vagy égig törő lángnak. És akiket lebombáztak, azok a visszatérésnél védőruhát használtak,
védősisakot, ami madár kinézetet, látszatot adott vadembereknek, értem az ősembert őslakosnak. A másik fél, Karal civilizációt, ami minden városa olyan, hogy az élet oda nem költözik. Ez a Karal-Supe civilizáció városai. Mit ne mondjak, épp a Húsvét-szigetekkel szemben a dél-amerikai partoknál vannak a városai, ami épp egy bombázástól lettek lakhatatlanok. Már meg is van a két háborúzó fél. És meg tudjuk magyarázni a két fél lerombol városait. A madárfejű, embertestű védőruhákat, és így hirtelen minden a helyére kerül. A pár túlélő madár ember a védőruhában meg elmenekült jó messze ettől a szennyezett résztől. A szigeten minden elpusztult. Az új feladatunk a madár emberek felkutatása. A másik fél, a lapos orrúak, aki városait Karal-Supe néven ismerünk, megsemmisültek. Valószínű, a pár túlélő egyszerűen elmenekült és meghalt, eltűnt. Az új feladatunk megvan. Azon, kérlek titeket, gondolkodjatok el, hogy ha a madár emberek még az egyiptomi civilizáció kezdeteiben is bábáskodtak és fennmaradtak ilyen hosszú időt, akkor lehet, hogy még most is élnek a mai jelenben. És akár most is beavatkoznak a civilizációnk fejlődésébe. Ezt nem zárhatjuk ki. És ha a múltban évtízezreken át megvolt az alá-fölé rendeltség, akkor most, ha élnek, akkor most is megvan ez az alá-fölé rendeltség. Az emberiség helyzete nem változott ebben a felállásban. Ha beismeritek, hogy az emberi civilizációknak mindig ugyanaz a forgatókönyve, és periódikusságot lehet felfedezni. Újra és újra minden ugyanúgy történik. Ez több, mint véletlen, ez zavaró. Ez szándékosság. Ti mit gondoltok? Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!